Has Albert, üzenet, haza. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincs ború örökké való, a víz szalad. A kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen. A sáska rágja is levetését, a vakon tudja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a családnak. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csomból virradó tavaszra újra erdő sarjad győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevet. Ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedéknek örváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, és az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat tetőt. Templom. Jön ezer új kőmíves kelemen, ki nem hamuval, s nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentel vízzel, és búza kenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újraépíti a falakat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz majd bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak. Annak, akit a fájás hűz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok! És imádkozzatok. Valahol fönn a magas ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok. S a víz szalad. És csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és jók. Tiszták és békességesek. Erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasszák már fönn az égben a rostát, s a csillagok tengerét olajozzák szorgalmas angyalok, és részen csillagfordulás megint! És miként hirdeti a Biblia? Megméretik az embernek fia. S ki mint? Vetett? Azon képen arat. Mert elfut a víz, és csak a kő marad. De a kő marad.